Megbeszéljük. Bolgár György és a Hallgatók műsora. A műsor telefonszámai 061 387 84 52 és 061 387 84 53. A telefonnál Varjú László országgyűlési képviselő, a Demokratikus Koalíció pártigazgatója. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm Önt és a kedves hallgatókat! Hát erről a kínos bajai videóról szeretnék Önnel beszélni, azért, mert szegről végről tulajdonképpen nem is akárhogyan a DK is belekeveredett. Egy tagjuk, azaz most már volt tagjuk, az egyik készítője volt ennek a videónak. Tud arról, hogy hogyan történhetett ez? Én nagyon keveset tudok róla, de amit tudok, illetve amit hallottam róla, akkor az egy téves információ, a készítésben nem vett részt, egyetlen egy módon keveredett bele, azzal, hogy az egyik helyről, konkrétan Bajáról elvitte Székesfehérvárra. Ezt mondta el nekem akkor, amikor a kilépési nyilatkozatát aláírta. Ennél többet nem tudok róla, és azt remélem, hogy ez így igaz is, de önmagában véve talán inkább azt mondanám, hogy mi szerintünk ebben az ügyben egy nagyon tisztességtelen játék folyik. Valakik bűncselekményt követtek el, hogy ezt elkövetésével vádolnak másokat, de hogy ez kinek és milyen érdek szempontjából történt, ezt ma nem lehet még megállapítani. De ha ez így van, ahogy most Ön tudja, hogy ez a volt DK-s se nem szerepelt a videón, se nem készítette azt a videót, hanem egyszerűen csak fogta a felvételt és elvitte Székesfehérvárra állítólag az MSZP sporttagozatának egyik tagjához. És onnét, nem tudom. De ezt valahol olvastam, hogy most belekerült egy újabb név az egészbe, és azt küldte át a sporttagozat alelnökének, az vitte be aztán a székházba, az mutatta meg ott valakinek, meg jogi szakértőknek, és utána született meg a feljelentés. No de ha csak valamiféle közvetítő szerepet játszott, akkor legalább az kiderült az Ön számára, vagy megérdeklődte, hogy tudta-e az illető volt tagjuk, hogy ez egy hamisítvány, vagy azt hitte, jó hiszemű volt, hogy ez egy leleplezés, és ezért el akarta juttatni valakikhez, akik talán tudnak vele kezdeni valamit. Bevallom, hogy én ezt nem tudom, és nem tudtam megállapítani. Különösen egy ilyen nagyon felfokozott helyzetben, ami önmagában ezt a bajai választást, ahol egy nyilvánvaló fideszes csalás történt, amiről bírósági döntés született, és egy ilyen indulatos, mondjuk úgy, hogy bizonyos esetekben pénzt sem kímélő kampányt követően, vagy a közben, hogy mi készülhetett, vagy mire ragadtatták el magukat a felek, ezt ma így utólag én nem tudom megállapítani. Én bízom abban, hogy a rendőrsége tisztességes vizsgálat után be fogja mutatni azt, hogy mi történt valójában. De remélem, természetes emberi kíváncsiságból, amikor az illető Önnek átadta a kilépési, vagy aláírta a kilépési papírját a pártból, emberi kíváncsiságból nem kérdezte meg, hogy de mégis mit tudsz erről? Vagy miért csináltad azt, amit csináltál? Hogy kerültél ebbe bele, és mit gondolsz az egészről? Nem tett föl ilyen kérdéseket? Ha én találkoznék ilyennel, jó, én újságíró vagyok, igyekeznék tőle minél többet megtudni. Egyik oldalról az embert ilyenkor természetesen furdalja a kíváncsiság, hogy megértse egyáltalán, hogy keveredik valaki egy ilyen helyzetbe, és miért csinál olyat, amikor akár meggondolatlanul is valamit. Másik oldalról viszont mondjuk egy jó ideje megvan az a veszélyérzetem, hogy nem biztos, hogy csak ketten vagyunk, amikor ilyenről beszélgetünk. És ez a veszélyérzet, hogy nehogy egy újabb olyan lehetetlen helyzet legyen, amikor egyébként tisztességtelenül használhat fel bárki olyan mondatokat, amit egyébként nem akartunk elmondani. Én attól tartok, hogy már túl sokat láttam olyat, ahol szövegkörnyezetből kiragadva mondanak olyat, vagy állítanak utána olyat, amit nem. Ebből kifolyólag éppen ezért azt javasoltam neki, és ez konkrétan el is hangzott, mert megkérdezte tőlem, hogy egyébként a sajtó számára mit nyilatkozzon. Én azt javasoltam, hogy semmit, a vizsgálat lezárta után pedig majd akkor lehet ilyet megtenni. Erre azt mondta nekem, hogy hát a rendőrök is ezt javasolták neki, akkor mondom, tegyél azt, és tartsd be, és tegyél úgy, ahogy a rendőrök javasolták neked.
Ezek szerint országgyűlési képviselőkben, politikusokban is benne van az a félsz, ami mondjuk az én hallgatóimban rendszeresen, hogy úgy gondolják, hogy nem csak ők, meg azok, akikkel beszélnek, hallgatják azt, amit mondanak, hanem lehet ott egy ismeretlen szem vagy fül, akár magánemberé, akár nem annyira magáné, és olyan mondatok vagy kérdések kerülhetnek aztán majd a nyilvánosság elé, amelyeknek ugye más volt az élük, más volt a céljuk, de akár visszaforgatva vagy elferdítve egészen más jelentést is kaphatnának? Az elmúlt hónapok, talán évek is bebizonyították, hogy talán ez nem csak félsz, hanem olyan valóság, ami bekövetkezhet, hiszen mindaz, amit egy ilyen, például, hogyha most itt nézzük, hogy itt a bajai választás kapcsán az állam megjelent önkormányzati autó képében követve a jelöltet, és erre felhasználva minden olyan eszközt, amivel presszionálni lehet a jelöltet és az őket, vagy az őt támogatókat, hát én azt gondolom, hogy ilyen értelemben ez már nem csak félsz, hanem ez maga a megfélemlítés, nem egy esetben a zsarolás, ami sok helyütt megjelenik. Ezt elmondják sokan akkor, amikor országjárásunk közepette találkozunk magánemberekkel, vagy éppen vállalatvezetőkkel, akikben ez az érzés benne van. A Demokratikus Koalíció célja pedig az, hogy ezt az érzést megszüntesse és kiírtsa Magyarországról, mert ez a kormány, amit ilyen értelemben hozott ránk, az nem a demokrácia és nem Magyarország jövője. Mint volt MSZP-s politikus, biztos tudja, vagy van valami sejtése arról, hogy mi a fene az a sporttagozat. Én sok tagozatról hallottam az MSZP-ben, nem mindegyik volt igazán megbízható, és volt néhány, amelyik sok borsot tört a párt, meg a pártvezetés orra alá, meg nem is igazán MSZP-s irányvonalat képviselt, szóval ez egy nagy néppárt sok tagozattal, na de sporttagozat, hát az micsoda? Ágazatoknak megfelelően sokféle ilyen csoportosulás jöhetett létre, de bevallom őszintén, most már évek óta vagy 2 éve nem követem nyomon azt, hogy ennek akár vezetője, vagy akár tartalmi munkája mit jelent, hiszen ezek elsősorban a párton belül, a Magyar Szocialista Párton belül meglévő csoportosulások, így keveset tudok róla. Hallott egyáltalán erről a Király György nevű sporttagozat alelnökről? Nem. Mert ugye a nyilvánosságban, az országos nyilvánosságban abszolút nem szerepel. A saját félszéből meg tapasztalataiból kiindulva helyeselni tudja azt, hogy az illető nem nyilatkozik, csak egy közleményt adott ki? Ilyen esetben legjobb nem alkalmat adni semmiféle félreérthető értelmezésre, vagy rosszul sikerült mondatra, hanem el kell menni a rendőrségre, ott nyilván meg is hallgatták, meg is hallgatják, és aztán, ha a dolog lezárul, akkor lehet valamit mondani, de addig jobb, ha semmit? Én alapvetően azt gondolom, hogy itt egy nagyon tisztességtelen játék zajlik. Nem tudjuk, hogy kinek az érdekében kik és pontosan mit is csináltak, ezért az egyetlen megbízható elem az lehet, hogyha a remélt és tisztességgel lezajlott, minél gyorsabban lezajlott vizsgálat eredménye megszületik, és azt megismerjük. Ezt követően pedig mindenki kommentálhatja, mert jelen pillanatban nem tudjuk pontosan, hogy mi történt. A Fidesz azt sugallja tegnap óta, a Magyar Nemzet mai száma is ezzel a címmel jelent meg, hogy az MSZP rendelhette a botrányos bajai videót. Ön tapasztalt politikus, el tudja képzelni, hogy ennyire amatőrök lettek volna, és tisztességtelenek egyben? Én ezt nem tudom elképzelni. Én azt gondolom, hogy itt még más erők is dolgoznak, de mivel ezt egyértelműen bizonyítani én nem tudom, és nincs is erre lehetőségem, ezért az érzéseimet nem szeretném ilyen értelemben rávetíteni magára a vizsgálatra sem, meg a körülményekre sem, ezért inkább arra támaszkodom, hogy világos tények alapján lehessen megítélni mindazt, ami történik. Én azt hiszem, hogy akkor, hogyha egy korábbi választási csalást, amit a Fidesz elkövetett, és a bíróság erről egyértelműen megállapította, hogy ez megtörtént, egy ilyen környezetben érdemben bármi előfordulhat,
és mondjuk úgy, hogy kevesen tudják, talán senki nem tudja pontosan, hogy milyen szándékkal indult el például ez az utolsó cselekmény is. Nincs olyan aggodalma, hogy a holnapi október 23-ai közös demokratikus ellenzéki demonstráció a vártnál kisebb lelkesedéssel, kisebb létszámmal zajlik majd, mert az emberek elbizonytalanodnak? Én bízom abban, hogy ez az elbizonytalanodás nem történik meg, és éppen ellenkezőleg a bátorságukkal erőt adnak a demokratikus ellenzéknek az emberek ahhoz, hogy kiállásukkal támogatják azt, hogy az összefogás létrejöjjön, és ilyen értelemben inkább ehhez adnak hátteret. Én attól tartok, hogy az elbizonytalanítás az messze nem az ellenzéki pártoknak a szándéka volt, és éppen ezért nem csodálkozom azon, hogyha ilyen körülmények között esetleg más tisztességtelen elemek is felmerülhetnek a fejekben. Köszönöm szépen, Varjú László, a Demokratikus Koalíció pártigazgatója. Viszonthallásra! Köszönöm szépen, viszonthallásra!